süsű a sárkány. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy egyfejű sárkány. Úgy hívták, hogy süsű. Szegényt sokat csúfolták az egyfeje miatt. Süsű vándorútra kelt barátjával, a kóbor királyfival. Elérkeztek egy királyi várhoz. Süsi udvariasan bemutatkozott, elmondott egy-két illemszabályt, majd elénekelte kedvenc dalát, amely így szólt. Ó, ha bimbó lehetnék, rám szállnának szépen a lepkék. Pici szívem vígan dobogna, nem lennék ilyen nagy otromba majd bemutatta, hogy tüzet is tud fújni. Az emberek egy kicsit megijedtek a tűzfújástól, de aztán látták, hogy nem lehet baj, hiszen a sárkány közben mosolyog. De Süsü nem csak mosolygott, hanem így is szólt. És még nagyon szeretem a lepkéket és a virágokat. Ekkor előlépett a királyfi is, meglátta a király kisasszonyt, és rögtön egymásba szerettek. Meg is tartották a hét határra szóló lakodalmat. Így hát a királyfi is, és süsű is ott maradt a várban, és mindenki nagyon elégedett volt. Süső a legjobban a világon a vadkörtét szerette, más néven a vackort. Reggelire, ebédre, vacsorára csak vadkörtét evett. Még szerencse, hogy volt elég vadkörte. Telt múlt az idő, és megszületett a kis királyfi. Szép volt, mint az anyja, és okost mint a apja. Süsü lett a legjobb barátja, és sokat játszottak. Mikor megéheztek, együtt szedték a vadkörtét. Süsü megmutatta a kis királyfinak a virágját. Együtt locsolták, és együtt gyönyörködtek benne. A szomszédban lakott Zomborsz király, aki gonosz volt, és irigy elhatározta, hogy elcsalja, hogy ellopja, hogy elrabolja a süsüt. El is küldött egy kémet, hogy próbálja a süsüt ellopni. Ám a kém hiába bujkált, meg lopakodott, rögtön fölfedezték és kidobták a várból. A király parancsba adta, hogy süsümától fogva, udvari fő-fő sárkány lesz, és örökre itt marad a várban. Mindenki boldog volt, és a kis királyfi megköszönte az apjának, hogy süsű a várban marad. Süsünek is elmondták, hogy mától fogva fő-fő és udvari sárkány lesz. Így él süsű a várban, játszott a kis királyfival és szorgalmasan locsolgatta a virágokat. Vége!